Köszöntöm Önöket! Mai műsorunkban foglalkozunk a Pancsova környékén pusztító sertéspestisről, ezután beszámolunk arról, hogyan alakul az aratás Északbácskában. Majd a hétvégén megtartott agrofesztivált is bemutatjuk. Előtte azonban friss terménytőzsdei híreink következnek. Afrikai sertéspestis tizedeli az állatokat a Pancsova városhoz tartozó Almás településen. A nyilvántartott 250 sertés közül eddig mintegy 80-at kellett elaltatni és megsemmisíteni. A szakemberek szerint az embert és más állatot nem veszélyeztet a fertőző betegség, ám jelentős anyagi kárt okoz az érintett gazdaságoknak. A betegség nagyon gyorsan terjed, így veszélyeztetve vannak a 10 kilométer körzetben lévő települések is, mint Galagonyás, Ferenc, Halom, Pancsova város területe, továbbá az Antalfalva községhez tartozó Cserépalja, az Ópáva községhez tartozó Szekerény, valamint Belgrád egyes külterületei is. A gócpont Almáson van, a betegség itt feltételezhetően vaddisznók által került a háztartásokban nevelt sertésekre. Almás lakosai hallottak a faluban pusztító betegségről, óvatosak és bizonytalanok annak ellenére, hogy a szakemberek állítása szerint az emberre nem vihető át a betegség. Tukod jedne komšinice svinja je bila pomodrela i onda je veterinar zvao i došli su i kao stavili ove minjuše, kako se to kaže, i posle nakon tog crkove svinja. A kod mene u komšiluku valjda vadili krv. I ponovo su došli, vidjeli su i morali su da ih ubiju. I uopšte atmosfera u selu, u vašem komšilu, kako je to bilo na više mesta, kakva je atmosfera? Pa nikako, normalno, mislim, kako da kažem. Nisu ljudi, normalno da im nije sve jedno, ali bolje sprečiti nego lečiti, što kažu. Bolje to što su možda uradili nego da ne daj Bože da se nešto drugo pojavilo i tako. U ljudima može, to ne znam, kažu da nije, ali to se ne zna. A gazdák a helyi közösségben és az állatorvosnál tudják bejelenteni, ha változást észleltek a sertéseken. A sertéspestis első jele, ha a beteg állat elkülönül, nem eszik, de magas lázzal is járhat, majd kiütések is megjelenhetnek a testén. Istog dana kada je bila ovdje akcija u gdje su se prijavili ljudi da imaju bolest svinjske kuge kod svinja. Ja sam pozvao ekipu iz Beograda koja je dosta došla, doktor i veterinar, i pregledali su, pošto imamo 8 tovljenika, pregledali su, bili su u redu, stavili su im brojeve i dalje je pod kontrolom, za sada je sve okej. A helyi közösség illetékesei és az állatorvosok is folyamatosan kísérik a betegség terjedését, és elővigyázatosságot tanácsolnak a gazdáknak. Eddig 15 háztartás szenvedett kárt a pestis fertőzés következményeként. Almáson a tenyésztők inkább saját szükségletükre tartanak sertéseket. To ste nam rekli da su svinje uništene. Da li su to veći proizvođači koji se time bave ili kao svako domaćinstvo za svoje namene pretežno? Pretežno za svoje namene, ali bilo je suprasni krmača, bilo je prasadi po 10 komada, bilo je tovljenika po 5-6 komada u jednom domaćinstvu, tako da je šteta velika, ali opet prave se zapisnici i država će sve to da nadoknadi. Inspektori su na terenu, prate situaciju, znači obilaze sva domaćinstva. Mogu da poručim samo da se ljudi ne plaše dolazak inspektora i obeležavanje svinja u oboru, zato što inspektori imaju kaljače koje pre toga navuku na noge, na cipele, i uđu u obor, obeleže svinju. Kad izlaze, oni to bace u džak, tako da i rukavice i odelo i sve ostalo. Znači, zaštita je
totalna, ne mogu oni da prenesu na drugi svinje. A megjelent betegség nem gyógyítható, védőoltással sem előzhető meg, ezért már egy megbetegedett sertés esetében is a gazdaságban lévő teljes állományt meg kell semmisíteni. Što se same bolesti tiče, mogu da kažem to virusno oboljenje od koje oboljevaju domaće divlje svinje, jako opasna zarazna bolest, gde bukvalno sve svinje koje oboleće i neminovno uginuti, znači smrtnost je 100%. Teo bih da napomenem da se ljudi ne plaše, to je bolest isključivo domaćih i divljih svinja, odnosno divljih i domaćih svinja, ne prelazi na ljude, nema veze nikakve sa ljudima, niti sa drugim vrstama životinja. Bolest kao bolest, kažemo, jako opasna, nanosi velike ekonomske štete prevashodno. To je da, odnosno, oboljevaju sve kategorije svinja, znači od prasadi do krmača, tovljenici, znači zalučena prasad. Što se tiče nekih simptoma, počinju onako manje više klasično kao kod svake bolesti. Obolela životinja se malo izdvaja od drugih životinja, eventualno neko drhtanje nogu. Prvih dana je, da kažemo, prisutna jako visoka temperatura koja ide do 42 stepena. Od drugih simptoma koji su karakteristični pojavljuju se krvarenja po njušci, po ušima, znači donjem delu vrata, sa strane tela, po repu. Kod krmača najkarakteristični znak je pobačaj. Znači svaki pobačaj kod krmače treba znači, razmatrati, odnosno posmatrati kao moguću afričku kugu svinje. Jako bitne stvari su da svinje ne treba hraniti pomijama, znači nikakva hrana, da kažem, u domaće radinosti, ono što ostaje u kuhinji, znači isključivo stočna hrana. Treba izbjegavati pašno držanje svinja, znači da ih ne puštaju na pašu, da se ne bi hranili drugim leševima i na taj način došli u kontakt sa virusom ili u kontakt sa divljim svinjama koji su, da kažemo, rezervoar ovog virusa. Na to treba obratiti pažnju. Također, ljudi bi trebalo da malo povedu računa o higijeni u samom svom dvorištu. Az állatorvos azt tanácsolja, hogy elővigyázatosságból csak egy-két ember járjon be a disznóolba. Emellett rendszeresen fertőtleníteni kell az udvarokat, az ólakat és a lábbelit, amiben az állatok közé mennek a gazdák. Lassan a végéhez közeledik az árpa aratása. A szakértők szerint főként a bőséges csapadéknak köszönhetően kétszer annyi árpa termet idén, mint tavaly. A gazdák szerint azonban a befektetett összeg idén nem térül meg. A takarmányárpa jelenlegi felvásárlási ára 15 dinár. A tavalyi aszály miatt az ősszel többen is árpát és búzát vetettek, bízva abban, hogy egy közepes terméssel és egy relatívan jó felvásárlási árral talán sikerül nekik egy kis haszonra szert tenni. Viszont ahogy közeledett az aratás időszaka, az árpa ára egyre jobban csökkent. Mindeközben a felvásárlók azt hangoztatták, hogy a magtárak tele vannak, ezért nem tudják, hogyan zajlik majd az átvétel. Az árpa első felvásárlási ára 15,5 dinár volt, de volt olyan gazda is, aki alig tudta 15 dinárért értékesíteni. A kalászos minősége területenként eltér. A termelők szerint ez a felvásárlási ár mindenféleképp kevés. Akkor sem lett volna elegendő, amikor még az üzemanyag ára 100 dinár körül mozgott, a műtrágyát pedig 120 dinártól jóval alacsonyabb áron adták. Én megértem, hogy mindenkinek van ebben az országban, meg biztos másik országokban is baja, annak is van baja, aki 15-6 ezer dinár nyugdíjat kap. Tehát nekünk is nagyon bajunk, nagy a bajunk, a földműveseknek, őnekük is. De nekünk már mindegy 60 éves embernek, mint én is például, nekem nincs más kiútam. Én nem számoltam, hogy van-e haszon, vagy nincs haszon. Egy kis pénz beforog, úgyhogy éhen nem halunk. Tehát lehet mondani, hogy nem lehet előre haladni. Hiába elég szép állományom, mondjuk rá 20 fejű is tehén, hát az nem sok a 100-hoz képest. Az a bajja ezeket a 20-asokat, meg akinek 4-5 ezeket már nem becsülik meg, mert annyira kevés az a tejpénz, hogy abban nem tudja az ember a rezsiket és az egyéb költségeket fedezni. Tudjuk, hogy az alkatrészeket akarom mondani, meg a nafta, minden borasztó fönt vannak, azt a földet be kell munkálni, ott mindig kicsalogatik az emberből, akármennyi pénzzel, mindig addig csalogatik, ha egy kicsit tesz is félre, hogy még ki nem húzgálik a zsebűből. Az árpatermés mennyiségben és minőségben is községenként eltérő. Magyar Kanizsa községben 3 tonna között mozgott holdanként. A betegségek, az esőzések és a hirtelen jött meleg pedig rontott a szemek állapotán. Sándor József felsőhegyi felvásárló elmondta, nem csak a szerbiai felvásárlópiac ilyen gyér, hanem a világpiac is. 2 hónapra az államfő megtiltotta a kivitelt, beragadt az országba egy hatalmas mennyiségű árpa,
olajrecse, kukorica, napraforgó minden. Aztán két hónap után, amikor már leanalizálták, hogy mi van a tartalékokkal, mi nincs a tartalékokkal, a külföldi vevők mind elmentek, nem érnek ők rá két hónapig várni, máshol elfordultak. Akkor megjelent az olcsó ukrán áru, időközben Románia, Magyarország, Lengyelország szárazföldi kanálisain, meg az ő kereskedéken keresztül elárasztották Európát. Nagyon olcsó, vámmentes, adómentes ukrán gabonával, napraforgóval, mindennel. A mi általunk megtermelt drága gabona nem kellett az olasz partneroknak, mert azt mondták, hogy oké, megveszünk, de azon az áron, mint ami az ukrán gabona ára. Természetesen üzlet nem keletkezett, úgyhogy gyakorlatilag nekünk beszorult az árunk, nekünk ezért vannak teli a tárolóink, meg raktáraink. Aratás előtt pár héttel, tehát pár héttel ezelőtt még mintegy 1 millió tonna gabona volt a szerbiai tárolókban tavalyról. Úgyhogy lehet, hogy szerencsénk, hogy nem lesz rekordtermés, mert nem lenne hol tárolni majd ezt a rengő gabonát. A mennyiségre Szabadkán nem panaszkodhatnak. Az egyik ludasi gazda azt mondta, a mennyiség mellett a minőség is elfogadható. Az árát viszont szinte már nevetségesnek tartja, hiszen tavaly még 34-től 36 dinárig lehetett értékesíteni az árpát. A hozam idén jó, viszont a jelenlegi ára mellett nem ér sokat, mondta a termelő. Tavaly, azt tudom pontosan, 25 mázsa lett holdján, így most szerintem ki le, a 36-37 mázsa jött. 37 mázsára jött ki holdja idén. És minőségben milyen az idei árpa? Hát minőségben mondhatni, hogy ez a középkategória, elfogadható. A befektetés viszont nem térül meg idén. Vetéskor a műtrágya és az üzemanyag, majd a szükséges vegyszerek ára szökött az egekbe. Emellett idén az árpa levágása sem olcsó. Jelenleg holdanként 50 euró körül mozog. Számogattuk, egy holdra az az összköltségvetés, nem számítva ugye a mi munkánkat, az 50 ezer dinárba jön ki, így a gazda, ha megkapja a 35 ezer dinárt, akkor, tehát valójában 15 ezer dináros kiesésében van, tehát 15 ezer dinár mínuszban van, de viszont arról ne beszéljünk, hogyha még árrendásföld, akkor teljesen így is nagyon nagy mínusz van, de akkor meg kis csőd. A kapás növények szépen fejlődnek, a májusi eső jót tett a napraforgónak és a kukoricának is. Az időjárás előrejelzések szerint idén-nyáron is lehet számítani forróságra, ez viszont hosszú távon nem tenne jót a növényeknek. Hamarosan elkezdik aratni a búzát is, amelynek jelenlegi felvásárlási ára 18 és 21 dinár között mozog. A repcét is már több helyen elkezdték aratni, de az ár itt is alacsony a gazdák szerint. Míg tavaly 80-90 dinárt adtak érte, idén ez megfeleződött, 45 és 50 dinár között mozog. Második alkalommal szervezték meg az Agrofesztivált Doroszlón. A családi programok és a főzőverseny mellett mezőgazdasági kiállítás is várta az érdeklődőket. Több tucat mezőgazdasági kiállító, báránypaprikás főzőverseny és állatsimogató a legkisebbeknek. Egyebek között ezekkel is várták az érdeklődőket a doroszlói Szentkúton megrendezett Agrofesztiválon. A cél az volt, hogy egy vásár családias hangulatát ötvözzék a mezőgazdasági kiállítások szakmaiságával. Próbáltunk valamit szervezni, egy olyat, ami nem egy tipikus kiállítás, hanem ugye tudunk megmozdítani a papát, a mamát, apukát, anyukát, hogy rakjunk valami olyat össze, ahol mindenki jól tudja magát érezni, és akkor ugye, mint Doroszlóról mi a leghíresebb dolgok, ugye a Szentkútunk és a finom báránypaprikásunk. És akkor ezt próbáltuk összeötvözni, és mint kiállítást, hogy valamit szervezzük, ez ugye a cégünkhöz fűzően az agrárban mozgunk, itt vannak rengeteg kollégáink, partnereink, őket tudtuk megmozdítani, és így kezdtük el az Agrofesztivált, és akkor végére már fesztivál, akkor legyen koncert is. A kiállításon traktorokat, csatolható eszközöket és mezőgazdasági drónokat is bemutattak. A modern földművelésben már egyre többször használnak drónokat a permetezéshez és műtrágyázáshoz. Ezek 30 literes tartályú drónok, amikkel 2 hektár földet lehet lepermetezni, úgyhogy ezek komoly drónok, nem játék drónok. Az emberek még nem ismerik őket, de azon vagyunk természetesen, hogy megismerjék is, hogy lássák a hatékonyságukat ezeknek a drónoknak.
A kiállításon helyi cégek is bemutatkoztak. Mosina Krisztián Doroszlón indított el kapcsolható eszközöket gyártó és szervizelő vállalkozását. Mindemellett különböző mezőgazdasági eszközöket is forgalmaznak. Vajdaságban szinte szájról szájra terjed a cég és termékeik jó híre. 6-7 éve foglalkozunk gyártással is. A cég az 2005-ben alakítottam, akkor még csak szerviz volt, meg szereléssel foglalkoztunk, most már kiszélesedtünk elég jó. Tehát kapcsolatú eszközök, talaj megmunkálást, vetés előkészítők, ilyeneket. Tehát legjobban mostan az utóbbi időben azokat gyártsuk. Azokra van a legnagyobb igény. A mezőgazdasági kiállítás mellett báránypaprikás főzőversenyt is rendeztek, melyre mintegy 40 csapat nevezett be. Most vagyunk másodszor, tehát 2 éve volt először ilyen megszervezett összejövetel, bárányfőzőverseny, tehát haverok, összejövünk, ismerkedünk, kajálunk, jót főzünk, ennyi. Tehát nem csak a munkáról szól az élet, úgyhogy nagyon jó érzés, mikor sok haver összejön, tehát mondom még egyszer, tehát egyszerűen a paprikás főzés nem tudja mindenki, ugye? Nem tudja mindenki ezt elsajátítani. Tehát próbálkozunk, kezdők vagyunk. A második doroszlói Agrofest egy igazi fesztiválhoz méltóan koncertekkel ért véget. $200 millió segíti a mezőgazdasággal foglalkozó fiatalokat a tartományi mezőgazdasági titkárság. A gazdaság fejlesztésére irányuló támogatásban idén 163 fiatal részesült. A tartományi mezőgazdasági titkárság 90%-os megtérítéssel segíti a gazdaságokat, amelynek 75%-át a fiatal gazdák előlegben kapják meg. Elégedetlenek a málna felvásárlási árával a szerbiai málna termelők. A málna termelők képviselője úgy fogalmazott, a gyümölcs 150-200 dináros felvásárlási ára elfogadhatatlan. Ez az ár ugyanis nem fedezi a termelési költségeket sem. A termelők legalább 350 dináros kilónkénti felvásárlási árat követelnek. A termelők továbbá arra kérik az államot, hogy akadályozza meg az olcsó külföldi behozatalt. Elkezdődött a medgy és a cseresznye szedése. Egyes termelők szerint a gyümölcsök minősége rosszabb, mint a tavalyi termésé. A sok eső miatt ugyanis repedezni és rothadni kezdett a termés. Az előzetes információk szerint a felvásárlási ár 40 és 60 dinár között mozoghat. Ennyi fért mai műsorunkba. Köszönjük megtisztelő figyelmüket. Jövő héten Kasz Olivia Letta várja önöket. További szép napot, a viszontlátásra!